Adókötelezettséget előírni csak törvényben, vagy annak felhatalmazása alapján önkormányzati rendeletben lehetséges. Ilyen és ehhez hasonló igaz-hamis állításokat és pénzügyi tudatosságra, vállalkozási ismeretekre tanító, játékos feladatokat sorakoztatott fel az a verseny, melyre online fordulók után a legjobbak jutottak be megyénkből. A pénz sztár feladványai idén kifejezetten nehezek voltak. Egy titkot elárulok, zsűri elnökként látva a feladatokat és az eredmények, a megoldásokat, szégyen nem szégyen, több esetben én kudarcot vallanék, tehát igen, ez a felnőtt lakosságnak is az előnyére válna, ha ezeknek a kérdéseknek mondjuk a jelentős részével ismeretében rendelkezne. Az egyik kamattal kapcsolatos kérdése például az ötből csak egyetlen csapat tudta a választ. A nagyfiúk jászárok szállásról érkeztek. Heti egyszer tanulunk közgazdaságot, pénzügyet. Már tavaly voltunk a versenyen a három csapattagommal, és akkor tapasztalatokat szereztünk, és most szeretnénk nyerni. Akad, akinek már a bejutás is óriási eredmény. A szolnoki közgések 9. óta indultak az online fordulókon, most először jutottak el a megyei selejtezőig. Szerintem nagyon nehéz volt, azonban sok olyan kérdés volt, amit egy átlagos családanyának tudnia kellene, és tudná a családban hasznosítani ezeket a tudásokat. A diákoknak otthon kellett lenniük a pénzügyet érintő történelem, a biztosítással, adózással, jogszabályokkal kapcsolatos témákban is. A versenyt végül a szolnoki közgések nyerték, így ők, illetve a pontszám alapján továbbjutott Kunhegyesi Nagy László szakgimnázium csapata a régiós megmérettetésen képviselheti megyénket még ebben a hónapban.